Szombaton délelőtt 10 órakor rajtoltak el a versenyzők a második gyulai várfürdőkupán. A városban megrendezett tájékozódási futóversenyre az ország több pontjáról érkeztek nevezések. A tájfutás vagy tájékozódási futás egy olyan futósport, ahol a versenyzőnek térkép és tájoló segítségével a térképen feltüntetett ellenőrző pontokkal kijelölt pályán, pontokat többnyire előírt sorrendben érintve, a legrövidebb idő alatt kell lefutnia. A versenyző az ellenőrző pontok között maga választja meg az általa vért legoptimálisabb útvonalat. Gyulán már jártunk is, és viszonylag jól átlátható terepek vannak, futható utcák, futható parkok, így igazából az, hogy az elején gyorsan indulunk, és aztán fokozatosan gyorsítunk, tehát tulajdonképpen más rettentes taktikát erre nem kellett kidolgoznunk. A versenyen összesen 3 futamot rendeztek, a szombati megméretetésen a polgármesteri hivatal hátsó bejáratától indultak el a futók. Az ellenőrző pontokat már a hivatal udvarában keresniük kellett, majd ezután a város különböző pontjain kutatták térkép segítségével az ellenőrző bójákat. A nap folyamán a várfürdő és környéke volt a célpont. Konkrétan tájékozási bójákat kell megkeresniük, kapnak egy térképet a rajtban. A rajtban, amikor elindulnak, akkor egy pályát látnak rajta, és a pályát abban a sorrendben kell teljesíteniük, ahogy oda a térkép ábrázolja. Több pont ki van rakva, tehát nagyon fontos az, hogy csak azokat a pontokat, és csak abban a sorrendben kell érintenie, ahogy a térképen van, más nem lehet. Aki ezt megszegi, az kizárjuk a versenyből. A kategóriák első, második és harmadik helyezettjei érmet és tiszteletdíjat kaptak a futamok összesített eredménye alapján. A gyermekversenyen minden induló ajándékban részesült.